Idén már 8. alkalommal rendezte meg Fáncsi Viktória és csapata a nagyfehérvári Bormustrát. A Merkur Hotelben ebben az esztendőben meghatározó borvidékeink 37 borászata, köztük 11 Fejér megyei mutatta be nemes nedűit a székesfehérvári borbarát közönségnek. Az idei év az elég változatosan alakult, mármint nem abból a szempontból, hogy nagyon sok borászat jelentkezett, tehát 37 borászat van jelen, még soha ennyi nem volt egyszerre Fehérváron, úgyhogy erre nagyon büszke vagyok. Ellenben vendég jelentkezések szempontjából egy kicsit hektikus volt, és az elején ilyen azt gondoltam, hogy már nem érdekes senkinek sem a nagyfehérvári bormustra, aztán januárban kiderült, hogy mégis, úgyhogy az idén is teltházzal tudunk üzemelni, és ennek nagyon örülök. Az országos találkozónk hazánk legkiválóbb pintészeteinek, borászatainak termékeit kóstolhatták meg a vendégek. A találkozóra a szervezők hagyományőrző szándékkal invitálták meg a mai magyar borokat előtérbe helyező, a hazai borkultúrát ápoló ínyenceket. Évről évre látható a fejlődés, és erre is nagyon jó például ez a rendezvény, hogy akár én is észreveszem azt, hogy azok a borászatok, akik a kezdetektől jönnek és támogatnak ugye a jelenlétükkel engem, ők évről évre fejlődnek, és hihetetlen minőséget tudnak produkálni, és azt gondolom, hogy most már a nemzetközi szinten is most már jegyezni kell majd a magyar borászatot. A vendégek meg annyi kiváló bort kóstolhattak, amelyek gazdáik szorgalommal, nagy gondossággal és szeretettel készítettek generációk óta a bor szerető embereknek, megyei, országos, nemzetközi sikerekkel. És a gazdák megerősítették Szepsi István a legendás borász mondását, miszerint legjobb bor nincs, csak legkülönlegesebb, leginkább kézimunkaigényes, maximális szakmaisággal készülő nemes nedű van.